Szép kislányka vagyok. A farka nagyon szalmás. Ó, bocsánat. Kis mamus! Jaj, de szép vagy! Na, jövögetnek a kicsik, még jön akkor Velena, és innen jön két csődike. Lemegyünk, fölveszünk a udvarba őket, és ugyanaz, mint tegnap. Kitty! Majd szóljunk már a Palina, hogy nézzék meg ketten azt a izét, a nyírját neki. Dobd fel a kettőt, jöhetnek ki. Ugyanazt megyünk, mint tegnap. Jaj, de szép vagy, gyönyörűm. Csili-vili. Hamizzá, papucskám, hamizzá. Jön a patkoló, megpatkol, csütörtökön ugrunk, drágám, jó? Bocsánat, hogy ma nem tudunk. De patkó nélkül nem ugrok. Jó, én meg őt földobom a izét. Menjél, földobom őt. Megigazítatok vele lán a cejgot? Vele lán a cejgot. Hallod, ugyanazt megyünk, mint izékor, mint tegnap. Ugyanazt, szépen kitrappolunk. Körbe. Na jó, itt vagyunk, gyerünk, lalala, jó. Jaj, szép. Úgy van. Vigyázz a izére, rövidebbre fog. Mi az? Ja, jöjj, fölül, jött szépen? Te, egyet nem értem. Nekem is volt 20-as püstökön, meg hova tűnt? Eltűnt egy 4-5 darab is. Ott van, ne is van. Ja. Akkor is tűntek el, úgyhogy... Én nem lopok, még mielőtt itt. Jó. Palik, akkor tudsz mindent, állj szolga, maradjon kint. Hívtam a Gölicet különben, csak még nem vette föl. Maradjon ki, míg be nem jövünk. Hogy legyen jó sokat kint. Kész. Hogy? Nem ugrunk, csütörtökön ugrunk, a nis. Padikba, igen, nis rajta patkó. A izén, a dvornyin, és együtt megyünk, ha megyünk. Mindenki ki van, Pali a padikot, tudjátok, Vistugot keresd, megy a mosógép, haladjunk. Nem, együtt ugrunk csütörtökön. Hát most mi az Isten csinálják, amiről beszéltünk? Itt 3 hetet kell várni a patka, hát? Ha kimész fel egy kentrét. Á, nem érsz vele sokat. Menjetek, előrébb rakni a velenán mindig az egész alátéteket, és megemelem. Behúzom a nyeregnek a marka, így fölhúzom. Nem, én az egész szerelést mondom. Igen, annak következménye, hogy előre is ment. Így van.